Bemutatom Szabó Ágit, aki Egerben, Salgótarjánban és 60-ban fog gyerekeknek rajzolást tanítani a Waldorf módszerével. Ági, annak idején mi motivált arra, hogy megtanuljál rajzolni? Engem világéletemben motivált az alkotás, tehát mindig csináltam valamit, amivel alkothattam. És hát anno, amikor megjelentek ezek a hobbiboltok, hát én nem, nincs nagyon olyan dolog, amit én nem próbáltam ki, tehát a üvegmatricázástól kezdve a szalvéta technika, a gyöngyfűzés, a rajzolás, a festés, a gravírozás, mi az a pirográfia, tehát hogy mindent kipróbáltam, és hát én nekem az volt mindig a fontos, hogy valamit alkothassak, akkor éreztem igazán jól magamat. És szerintem nem sok ember, vagy nem sok gyerek tudja 13 évesen azt, hogy mi akar lenni. Igen. És én nagyon tudtam, hogy én tanítással szeretnék foglalkozni, és a művészettel. De aztán az élet máshogy osztott alapokat, és teljesen más irányban alakult az életem. De a kreativitás az mindig megmaradt, és mindig egy, tehát szakítottam időt arra, hogy rajzoljak, festek, tehát leginkább ezek maradtak meg bennem, de igazából soha nem voltam elégedett azzal, amit csináltam, és mindig volt egy hiányérzetem, és hiába le akartam valamit festeni, nem tudtam úgy lefesteni, és láttam, hogy nem jó, de nem tudtam, hogy mi az, ami nem jó, és egy elég, ezen a területen nagyon maximalista ember vagyok, és nagyon szerettem volna ezt megtanulni. És 2021-ben jött velem szembe egy hirdetés, hogy a Waldorf Art iskola 3 éves mentorprogramot indít, és akkor jött egy döntés, hogy akkor én ebbe belevágok, és ezt szeretném csinálni. És akkor el is kezdtem, és rengeteg sikerélményem volt, meg nagyon sok örömteli perc, és igazából akkor már megfogalmazódott bennem, hogy ez az a tevékenység az, amivel én foglalkozni szeretnék, mert erre mindig van energiám. Még munka után is. Tehát, hogy, igen. Hogy ez az. És mi az, amit át akarsz adni a gyerekeknek? Ugye az előbb mondtad azt, hogy miért szeretnél tanítani, igazából egy gyerekkori álom, hogy akkor tanítsad a rajzolást, festést, hogy akkor mi az, amit át szeretnél adni a gyerekeknek? Sok öröm és sikerélmény, amit ért engem, én ezt úgy gondoltam, hogy ezt nagyon-nagyon szeretném megosztani mindenkivel, és lehetőleg ugye az egész világgal. És a másik gondolatom ugye az volt, hogy nagyon szeretnék valami részese lenni a Waldorf iskolának, mert azt gondolom, hogy az az érték, amit képviseltek, az érdemes arra, hogy minél szélesebb körben terjesszük, és ugye az, hogy az a mentalitás, amit ti ebbe beletesztek engem, az is nagyon-nagyon megfogott. Mindent, amit tudok, és ez nem csak a technikai dolgokra vonatkozik, hanem olyan dolgokat is meg szeretnék osztani velük, amit átéltem. Tehát, hogy azt az örömöt, azt a sikerélményt, amit átéltem, nagyon át szeretném adni. Ugye, ahogy csináltam ezt a mentor programot, így sorba nyúltak így a lámpácskák a fejembe, és egyszer csak így összeállt a kép, és akkor már úgy megfogalmazódott bennem, hogy erről mindenkinek tudnia kellene. Tehát, hogy ez egy olyan módszer, ami hihetetlen sikerélményekhez vezeti az embert. Úgyhogy egyetértek, a sikerélmény ez egy óriási. Igen, és hogy ez olyan jó dolog, és én elég későn, úgymond, elég későn találtam rátok, tehát 40x évesen már, és hogy azt gondolom, hogy mennyivel előnyösebb helyzetből indul már az a gyerek, aki ezt gyerekkorában ezt a módszert megismeri, mert azt gondolom, hogy itt nem, ez nem azért kell feltétlenül, hogy valakiből művész legyen, hanem szerintem ezt az életnek a rengeteg más területén tudja hasznosítani azt, amit tanul, azt, amit átél, amit megtapasztal, de a módszert is szerintem lehet sok az élet más területein is hasznosítani. Én így magam vettem észre, hogy amikor így összeállt a látás, hogy megtanultam látni, és akár erdőben sétáltam, akár valahol sétáltam, és akkor néztem a fákat, és akkor így sötétebb, itt világosabb, és akkor már úgy láttam fejben, hogy tehát hogy akkor így mindent úgy láttam, hogy sötétebb, világosabb, hol van az árnyék, ez tompa szín, ez színes szín, és hogy ez egy nagyon-nagyon jó érzés volt, és mit egy akár egy lakberendezésnél is, ez szerintem nagyon jól tudja hasznosítani az ember, vagy amiben meglátja az, hogy ő ezt miben tudja hasznosítani. Egész, miért választanak téged gyerekek, felnőttek?
Igen. Engem alapvetően engem boldoggá tesz az a tudat, hogy én átadhatom ezt a tudást. Nekem ezzel most valóra válik egy gyerekkori álmom, hogy én tanítással és művészettel foglalkozzak, és én pedig valóra szeretném váltani azoknak a gyerekeknek az álmát, akik meg szeretnének tanulni rajzolni. És azt gondolom, hogy elég jó pedagógiai érzésem van, és tudni, hogy nagyon jó hangulatba fog telni minden óra, vagy foglalkozás, vagy tábor, vagy szakkör, bármi, amiben partnerek tudunk lenni. Nagyon szépen köszönöm!